Do you feel like you don't speak enough Hungarian? That you need to know more words? Then stick around. With these lessons, you'll pick up some of the most common words in just a few minutes. Now, this video is a small portion of our learning program. To get the full lessons, translations, and Fluency Fast study tools, click the link in the description and sign up for your free lifetime account. I'm afraid I can't make it. Attól tartok, nem érek oda. Attól tartok, nem érek oda. Don't mention it. Szóra sem érdemes. Szóra sem érdemes. Thank you very much. Nagyon szépen köszönöm. Nagyon szépen köszönöm. Excuse me. Elnézést. Elnézést. And you? És ön? És ön? I'm fine. Jól vagyok. Jól vagyok. Good night. Jó éjszakát. Jó éjszakát. Good afternoon. Jó napot. Jó napot. I've changed. Megváltoztam. Megváltoztam. I won't do it again. Nem fordul elő még egyszer. Nem fordul elő még egyszer. What are you doing this weekend? Mit csinálsz hétvégén? Mit csinálsz hétvégén? This weekend I'm going to the movies. A hétvégén moziba megyek. A hétvégén moziba megyek. I'll have time next week. Jövő héten ráérek. Jövő héten ráérek. I'm busy this week. A héten elfoglalt vagyok. A héten elfoglalt vagyok. Ready to start? Kezdhetjük. Kezdhetjük. You're handsome. Jóképű vagy. Jóképű vagy. I'm having a great time. Jól érzem magam. Jól érzem magam. Would you like to dance? Szeretnél táncolni? Szeretnél táncolni? Where do you want to go? Hova szeretnél menni? Hova szeretnél menni? You look great. Jól nézel ki. Jól nézel ki. Can you come back later? Vissza tudna jönni később? Vissza tudna jönni később? Sorry, we're completely booked. Sajnálom, teljesen be vagyunk táblázva. Sajnálom, teljesen be vagyunk táblázva. We'll give you a call. Fel fogunk hívni. Fel fogunk hívni. I'll leave it up to you. Magára bízom. Magára bízom. Is the water too cold? Nem túl hideg a víz? Nem túl hideg a víz? Is this your first time with us? Most látogat először hozzánk? Most látogat először hozzánk? Do you like it? Tetszik? Tetszik? It looks great. Jól néz ki. Jól néz ki. I have no money. Nincs nálam pénz. Nincs nálam pénz. I'm looking for this place. Ezt a helyet keresem. Ezt a helyet keresem.
I want to go here. Ide szeretnék eljutni. Ide szeretnék eljutni. It takes 3 to 5 business days. 3-5 munkanapig tart. 3-5 munkanapig tart. Could I have a statement, please? Kérhetnék egy számlakimutatást? Kérhetnék egy számlakimutatást? I'd like to exchange money. Szeretnék pénzt váltani. Szeretnék pénzt váltani. I'd like to make a withdrawal. Szeretnék pénzt kivenni. Szeretnék pénzt kivenni. I'd like to make a deposit. Szeretnék pénzt betenni. Szeretnék pénzt betenni. Sign here, please. Kérem, itt írja alá. Kérem, itt írja alá. Go back. Vissza. Vissza. Are there any annual charges with this account? Van a számlavezetésnek éves díja? Van a számlavezetésnek éves díja? I'd like to open an account. Szeretnék bankszámlát nyitni. Szeretnék bankszámlát nyitni. Does this hurt? Ez fáj? Ez fáj? I have a cough. Köhögök. Köhögök. I have a stomachache. Fáj a hasam. Fáj a hasam. I have a headache. Fáj a fejem. Fáj a fejem. I have a fever. Lázam van. Lázam van. It's already full. Már tele van. Már tele van. About 2 weeks. Körülbelül 2 hetet. Körülbelül 2 hetet. Is there something wrong? Valami baj van? Valami baj van? I'm here to visit family. A családomat jöttem meglátogatni. A családomat jöttem meglátogatni. Want to speak real Hungarian from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at HungarianPod101.com. I'm sorry. Bocsánat. Bocsánat. Don't worry. Ne aggódj. Ne aggódj. It's okay. Rendben, semmi gond. Rendben, semmi gond. Please? Kérem. Kérem. Please forgive me. Kérem, bocsásson meg. Kérem, bocsásson meg. I really appreciate it. Nagyra értékelem. Nagyra értékelem. Thank you. Köszönöm. Köszönöm. You're welcome. Szívesen. Szívesen. Make yourself at home. Érezze otthon magát. Érezze otthon magát. Hello. Szia. Szia. Good morning. Jó reggelt.
Jó reggelt! Goodbye. Viszontlátásra. Viszontlátásra. Long time no see. Rég nem láttam. Rég nem láttam. Good evening. Jó estét! Jó estét! Sorry to keep you waiting. Elnézést, hogy megvárakoztattam. Elnézést, hogy megvárakoztattam. Wait a moment. Kérem, várjon egy pillanatot. Kérem, várjon egy pillanatot. Hello? Halló. Halló. Awesome. Nagyszerű. Nagyszerű. Delicious. Finom. Finom. I like it. Tetszik? Szeretem. Tetszik? Szeretem. I don't like it. Nem tetszik, nem szeretem. Nem tetszik, nem szeretem. How are you? Hogy van? Hogy van? Really? Tényleg? Tényleg? Help. Segítség! Segítség! What is it? Mi ez? Mi ez? Where are you from? Honnan származik? Honnan származik? How old are you? Ön hány éves? Ön hány éves? What's your phone number? Mi a telefonszáma? Mi a telefonszáma? What time is it? Mennyi az idő? Mennyi az idő? This is for you. Ez az öné. Ez az öné. I'm good. Jól vagyok. Jól vagyok. How have you been? Hogy van mostanában? Hogy van mostanában? Nice to meet you. Örülök, hogy megismertem. Örülök, hogy megismertem. It's difficult. Ez nehéz. Ez nehéz. Once again, please. Még egyszer kérem. Még egyszer kérem. I don't understand. Nem értem. Nem értem. Slower, please. Lassabban kérem. Lassabban kérem. It takes about 30 minutes by train. Körülbelül 30 percig tart vonattal. Körülbelül 30 percig tart vonattal. I want a bottle of water. Egy üveg vizet kérek. Egy üveg vizet kérek. I live in Los Angeles. Los Angelesben élek. Los Angelesben élek. My vacation starts in 2 weeks. A szabadságom 2 hét múlva kezdődik. A szabadságom 2 hét múlva kezdődik. May I sit here? Szabad ez a hely? Szabad ez a hely? What did you say? Mit mondtál? Mit mondtál? How many people are there in your family?
Hányan vagytok a családban? Hányan vagytok a családban? Where do you work? Hol dolgozik? Hol dolgozik? Where is the bathroom? Hol van a mosdó? Hol van a mosdó? Where do you live? Hol lakik? Hol lakik? When is it? Mikor van? Mikor van? When is your birthday? Mikor van a születésnapod? Mikor van a születésnapod? Hold on. Várj csak! Várj csak! Remember, here's what you can do to learn all of these words by heart. Drill these words with our spaced repetition flashcards, which will help cement these words into your long-term memory. Save them to the word bank, your personal vocabulary collection, where you can print out your own study sheets, or review the words with our looped vocabulary slideshow, and play it until you know all of the words. So click the link in the description right now and sign up for your free lifetime account to get these lessons and study tools.